köszöntünk benneteket a decemberi programunk utolsó előadáson. Ez mindig számunkra egy kicsit ilyen érzelmi dolog, hogy most búcsúztatjuk el azt, amit végig dolgoztunk egész fél évben, mind a gyerekkarral, mind a csütörtökkel, és hát nagyon a szívünkhöz nőtt ez a program. Be kell vallanom, hogy különböző módokon alakulnak ki a csíkszerda a programok. Az egyik típus, hogy beleszeretek egy műbe, és akkor fú, akkor ezt most megcsináljuk. Aztán van olyan is, amikor így sok évig így érlelődik, és aztán egyszer csak rájövök, hogy most kell ezt megcsinálni. És van olyan, amit azért választok, mert igazából nincs aktualitása, de úgy képzelem, hogy a közönség, hogy ti azért jöttök el koncertekre, hogy megismerjetek mindig valami új világot. És szerintem ez valami olyasmi világ, ez most egy ilyen projekt lesz, ami szerintem nagyon, nagyon jó, hogyha egyszer az életében valaki megismerkedik ezzel a világgal. Ezek azok a középkori, reneszánsz és barokk többszólamú kórusművek, amelyek a Kárpát-medencében íródtak egy olyan időszakban, amikor valószínű, hogy a magyar kórusirodalom nem volt annyira erős, de mégis voltak egy-egy műhely Erdélyben, Bártfán, Lőcsén, Eperjesen és még számos más helyen, vagy akár Eszterházán voltak ilyen műhelyek, ahol szuper kórusműveket írtak. Ezeket általában nem szoktuk, vagy nagyon ritkán szokták műsorra tűzni, úgyhogy ti most így egy nagy dózisban megkapjátok őket. Amikor már nagyon unalmas lesz, hogy sok többszámú művet hallgattok majd, akkor majd a gyerekkar fog felfrissíteni benneteket a Légy Betlehemessel. Egyébként alapvetően arra kérlek csak benneteket, hogy figyeljetek arra, hogy ez egy akusztikus koncert, azaz tényleg pont annyit szól a minden egyes szólista, amennyit ki tud magából adni, ezért néha nagyon halk, nagyon fülelni kell ahhoz, hogy élvezhető legyen, néha meg jó hangosan fog kénekelni, ígérjük ezt is, jó? Körülbelül olyan 50 perces programra készüljetek, és majd a végén talán még egy közös éneklésre is alkalmazunk. Jó szórakozást! Thank you.
hirdet, hogy a megígért Messiás már elérkezett. Hol találjuk meg a sötétében? Hol találjuk meg a sötétében? Betlehemnek pusztájában, teljes örömben. Fajtás angyal szolgált, örömet hirdett. Azt mondja,
Oh,
énekünket közös éneklés nyerjük. Thank you.